Jó, sziasztok! Én Kornyikné Pukkilona vagyok, és ebben a videóban a portálunknak a felső menüjét, illetve az alsó láblécben található menüjét fogjuk kialakítani, hiszen itt a menük még nem teljesek, angolul is jelennek meg, valamint a Home az egy teljesen más linkre mutat. Beléptünk a portálunkra, bemegyünk a dashboardba, ezen belül pedig itt a Appearance menüt válasszuk ki. Amikor ez megvan, akkor először is kezdjük a Home-mal. Itt van egy kis háromszög legördülő nyilacska, és ide a portálnak a domain nevét kell beírni, ez a eladom vncgo.com nevű oldal, ezért ide ezt beillesztem. Tehát erre kell, hogy mutassam. És a Home-ot pedig átírjuk fő oldalra. Jó, elmentem. A kategóriákat azt csak át kell nevezni, az jó helyre mutat. Itt a kategoriszt átnevezzük kategóriáknak. Kategóriák. Ja, a nak az nem kell, csak kategóriák. Jó. Elszéveljük. Ugye még kell egy regisztrációs menü. Itt 2 regisztert látunk egyébként, és azt mindenkinek le kell ellenőrizni, tehát itt van egy regiszter, és itt van egy másik regiszter. Ennek mind a kettőnek más az URL-je, a második lesz a jó egyébként, de ezt a végén le kell mindenkinek majd ellenőrizni. A regiszter lesz a regisztráció. Elszéveljük. Jó. Utána lesz egy olyan, hogy add new, ez lesz a hirdetés feladása. Save menü, és lesz még egy bejelentkezés, ez pedig a login lesz. Tehát a logint is bepipáljuk, add to menüvel hozzáadjuk a menühöz, és ez lesz a belépés vagy bejelentkezés. Bejelentkezés. Jó. Ezt is elszíveljük, és tulajdonképpen ezzel meg lesz a felső menünk. Tehát itt ezen az oldalon kiválasszuk a hozzáadni kívánt page-t, tehát ezek oldalak, amik alapjáraton itt a page-nél szerepelnek, és egyedül a regiszternél kell odafigyelni, mert itt 2 regiszter van, mind a kettőnek külön más az URL-je. Na most itt látunk egy olyat, hogy Select Menu to Edit. Ugye van a header, tehát a primary navigáció, tehát ez az elsődleges navigáció, ami a fejlécben található. És van a footer, az pedig a láblécben található navigáció. Ha külön akarunk menüt csinálni a footerbe, akkor rákattintunk a footerre, kiválasszuk a Select-tel, és ugye itt látjuk, hogy a footerbe csak ez a 2 kategória szerepel. Most mindjárt megmutatom nektek, hogyha itt erre ráfrissítünk, akkor itt fent
megjelennek azok a menüpontok, és le is ellenőrizzük a regisztrációt. Tehát a második regisztráció a jó. Viszont ugyanakkor a láblécben, tehát alul ugye más menü jelenik meg. Itt megcsinálhatjuk úgy, hogy az alsó részben más menüket teszünk, aki úgy szeretné megcsinálni. De viszont, hogyha azonos menüket szeretnénk föntre is és alulra is tenni, akkor ugye kiválasztottam megint csak a elsődleges navigációt, a headert, és egy egyszerű pipával bepipáljuk itt a menu settingnél a footer navigációt is. Így ezt a menüt, amit létrehoztunk, ezt fentre is és alulra is tudjuk alkalmazni, és akkor nem kell külön egyenként bevinni a footer navigációt. Szóval, hogyha most itt megint ráfrissítek, akkor alul is és felül is elméletileg ugyanazoknak kell megjelenni, ugyanannak a menüsornak. Fölül ez megvan. Jó, és alul is ugyanaz. Ugyanazt alkalmaztam mind a kettőre. Jó, szép napot kívánok nektek! Sziasztok!